Sziasztok nézők! Ebben a videóban sütemény fog készülni, méghozzá egy 4 lapos krémes süti, és ezt fogom most megmutatni, tartsatok velem! Mutatom a hozzávalókat. Először is kell 30 dekagram sima liszt, egy fél csomag sütőpor, körülbelül 5 deka kristálycukor, aztán 15 deka vaj, egy darab tojásnak a sárgája, illetve körülbelül 1 deciliter tejföl, ez lehet több vagy kevesebb, majd a tésztának az állagától függ, és egyszerűen csak ebben a sorrendben, ahogy bemutattam a hozzávalókat, most gyúrok egy tésztát. Össze is állt a tésztám, nem túl kemény, nem túl ragacsos, de szép lágy tészta. Befóliáztam, megy egy nagyon kicsit a hűtőbe pihenni, és az idő alatt pedig elkészítem a krémet. Szóval mutatom először a krémnek a hozzávalóit. Fog kelleni 4 deciliter tej, 3 deci víz, 10 deka kristálycukor, 2 csomag vaníliás cukor, 2 csomag vaníliás pudingpor, illetve a 4 deciliter tejből elvettem egy keveset, ezzel fogom a pudingport először csomómentesre keverni, a többi tejből, illetve vízből és a 2 cukorból először is ezt fölmelegítem, majd pedig egy pudingot fogok főzni. Hogyha megfőtt a puding, akkor ezt hagyom kicsit kihűlni, és 2 deci tejszínből, illetve egy csomag habfixálóból kemény habot verek, és ezt fogom a kihűlt pudinghoz hozzáadni.
Szóval a puding megfőtt, amíg hűl, addig elkészítem a tésztalapokat. A tésztámat, kivéve a hűtőből, elosztottam 4 nagyjából egyforma részre, amiket most lisztezett felületen egyenként kinyújtok, és egy tepsinek a hátulján fogom őket kisütni, én sütőpapíron. Nyilván ki lehet vajazni vagy le lehet vajazni a tepsinek a hátoldalát, és azon sütni, én sütőpapírral fogok dolgozni. A sütőt előmelegítettem 160 fokra, és a tésztákat körülbelül ilyen 8 perc alatt fogom kisütni. A pontos időt, hogyha ez változik, akkor majd még kommentelem, de nagyjából ez a terv. Amikor a tésztát kiveszük a sütőből, éppen hogy csak elkezd picit pirulni a széle, tehát hogy nem szabad tőle megijedni, hogyha még ilyen legy lesz, mert ahogy hűl, meg fog szilárdulni az egész. Erről beszéltem, hogy éppen hogy csak elkezd pirulni, és még egy elég legy tészta, viszont ez így lesz a jó. És szépen egyenként hagyom rácsom kihűlni. Visszajöttem. Az előző néhány felvételen lehetett látni azt, hogy megsült a 4 tésztalap. Ezeket méretre vágtam, nagyjából megpróbáltam egyformára. Aztán kihűlt pudinghoz felvertem a habfixálóval a tejszínhabot, vagy hát a tejszínt habbá, és összekevertem a pudinggal, és most pedig jön az a rész, hogy megtöltöm a lapokat, tehát összeállítom magát a süteményt. Ehhez egy ilyen formát kiféleltem fóliával, ebbe fogom összeállítani a rétegeket, aztán pedig jól összecsomagolom, hogy stabilan tartsa a fólia a lapokat a krémmel, aztán pedig megy a hűtőbe. Láthattátok azt is, hogy ahogy levágtam a lapokat, vannak ilyen mindenféle darabkák a szélejéből, azon kívül, hogy megeszem, fogok belőle készíteni egy kis krémmel, pohárkrémet. Tehát, amint látható volt, összeraktam a 4 lapot, befóliáztam, most pedig mehet a hűtőbe.